Előtte nézzük már át egy umpeti a dolgainkat. Itt Hogsmeade-ben van egy új küldetésünk. Ja, ez a Room Upgrade. Broom Upgrade. Gear téren hogy állunk? Hát a kesztyüket azokat el fogjuk adni. A tökfödőt azt szintén eladjuk. Pontosabban a szemüveget. Ruházati cikkeinket azokat identifikálni kell, a lokkoltat el lehet adni. Azt is el lehet adni. És ezt a lokkoltat is el lehet adni. A lokkolt cuccainkat el fogjuk adni, és akkor a Broom Upgrade-re pedig beruházunk. Hogy Imelda Reyesnek még jobb esélyekkel tudjuk elkenni az arcát a következő repkedős versenyen, ami a harmadik egyben utolsó lesz, azt majd együtt fogjuk megcsinálni, és akkor senki nem marad ki a jóból. Hú, hát azért eddig Rárokot azért nem szerettük, mert az volt mondva, hogy ő a főgonosz, és akkor nem kell szeretni. De ez most tetszik, tehát kezd egy kicsit ilyen, de elkezdtünk ugye kötődni fügeprocesszorhoz, ami mentorunkhoz és tanárunkhoz, elkezdtünk kötődni Sebastianhez, a barátunkhoz. Most nyilván azért utáljuk, mert a Renrock emberei nyomorították meg Sebnek az ikertestvérét, ez már egy motiváció, és szinte biztos, hogy a mentorunk feleségét is ő ölte meg, ami egy szintén nagyon erős motiváció arra, hogy igazából azt szeressük, és arra koncentráljunk, hogy Renrocknak az élete lassú és fájdalmas módon érjen véget. Lehetőleg a... Hello again. Wonderful to see you. As before, I've arranged a special Revelio. for the broom upgrade. Ezt eddig hogy nem szedtem itt össze? Jó. Na, azt az What are upgrade-et we azt looking for beszéljük meg. today? Hű, te. You'll be thrilled with that broom, I promise you. Jó, csak baromi drágán adod. Thanks for stopping by. Hope to see you again. You're all set with the new upgrade. I can't wait to hear what you think. Yeah. This may sound presumptuous, but You'd like me to report back with even more flight details. Igen, you még know egy me well. küldetés Miss legyen. Reyes is running a time. However, Ugorjuk át. Nem I'm not ijedünk worried. meg semmit. I hope you are. Na, Do be térjünk careful. át az üzletre. I Sok a look duma, forward to our next kevés a meeting. boltolás. Jó. Az ismeretlen tárgyat pedig meghagyjuk, mert az Thanks lehet, for hogy még stopping kell by. majd. Hope to see you. Ja, challenge-ek. Sötét varázslók combat challenge az kész. A dagbogos combat challenge is kész. És a goblinos combat challenge is kész. Nagyon jó. Akkor még sötét varázslókat kell kiütnünk, dagbogokat kell kiütni, inferiket, infamous fókat, fókokat, trollokat, mongrelleket és dueling feat-eket kell teljesítenünk. Jó, és hát a gírünk is fejlődik. Na, Field Guide page-ekben nagyon jók vagyunk, explorációban vagyunk lemaradva, nagyon erősen, de a szükségszobájával meg tök jól haladunk. Úgyhogy én azt mondanám, hogy most ugorjunk be a szobánkba, szedjük össze a potikat meg a mi egymást. Aztán a volt professzorasszonynak a portréjával beszélgessünk el. Úgyis van egy óránk a mai adásból, úgyhogy ezt ki kéne használni a fő küldetésre.
Sziasztok állatkák! Hol vagytok? Itt vagy. Jaj, de kis botán néz ki a pici boci. Nagyon aranyos. Na srácok, csináltunk pici puffskint, úgyhogy most egy miniatűr niflert fogunk csinálni. Úgy. Jó. Oké. Jöhet egy kis simi. Téged is megsimizlek. Azt a kis... Ja, te az a simiző. Jó. Úgy. Azt is. Mindenkit megsimizünk. Téged is megsimizlek, nem úszod meg, gyere ide, kapsz egy simogatóst. Jó. Jó. Mindenki össze van szedve. Szuper. Ez megvolt. Akkor menjünk és... ja, potikat. Lent össze kell szedni a cuccokat. Azt mondja a Thunder Brew. Nem tudom mi meg a másik valami. Emlékeztek arra a részre, amikor azt mondtam, hogy jobban oda kell figyelni és többet kéne használni a potikat? Na hát tulajdonképpen bejött, csak semmit nem csináltam meg belőle. Jó. És megnyílt egy csomó új küldetés. A holdas nem ér, ez a kettő nem fontos, ez se fontos most. Bár azt hiszem, hogy az inventorimban van Dandelion Key, nem? Ja, egy house token van az inventorimban. Jó, akkor elmegyünk a házunkba, lerakjuk azt a tokent, jó? Azt mondja, nem, elég. Nem az a másik toronyban vagyunk. Másik torony. Nem baj. Előbb-utóbb megtaláljuk azt a toronyot, amelyikben lakunk. No worries. Utóbb meg lesz. Remélem, hogy inkább előbb, mint utóbb. Írjátok le, hogy nektek eddig hogy tetszik a sztori, mert szerintem amúgy egész érdekes. Egészen kimondottan érdekes. És nekem igazán az az érdekes az egészben, hogy... Jó, mindjárt Nati. Szóval nekem azt tetszik a történetben, hogy... Nekem azt tetszik a... Ja, Isten, mindjárt Natikám. Szóval azt tetszik a történetben, hogy mindenki azt hiszi, hogy a Harry Potter világa mennyire ilyen habos-babos csoda, és szép, és a szeretet ereje, és az elfogadás, és a stb., ami részben tényleg igaz erre a világra. Na mondjad. I know how and where to approach the centaurs about protecting the Snidgets. Meet me in the Forbidden Forest. Még 3. Szóval ez részben igaz is, csak közben meg ott van az a hely, az a kérdés, hogy iszonyatos előítéletek dolgoznak gyakorlatilag mind a két oldalon, és iszonyatosan elnyomó ez a rendszer, és minden irányba. Most már a harmadik trial lenne, úgyhogy akkor a trial előtt. Akkor a trial előtt küldetésezünk, jó? Poppy. Harmadik próba előtt küldetésezünk Poppyval egyszer.
Itt a félelmes nagy rengetegben. Ezért jók a fast travel pointok. De például az, ahogy a varázslók a sellőkhöz, tehát a mermaidekhez vagy a kentaurokhoz viszonyulnak, az undorító. Tehát ilyen lenéző, lekezelő, alsóbrendű létformának tekintik őket, ez okádék. De ugyanígy az, hogy a házi manókkal úgy vannak, mint más egy szaros rongyal, az szintén undorító. De ahogy a goblinokkal viselkednek, az is gusztustalan, tehát az egész egy ilyen felsőbbrendűségi mizériából indul, ami hányás. Na, mondjad szívem, gyere, second Is this where waifu. we're meeting the centaurs? Sőt, Well, they don't első exactly számúvá. know we're coming, so Első számú waifuvá it's léptél less of a elő. meeting and more of a surprise, I suppose. Igen, mert fokaima processzorral több küldetésünk nem lesz, úgyhogy Poppy, te vagy az első számú waifu jelölt. Bejelentés nélkül jövünk, nem lesznek I'm boldogok. not sure about this. I can't imagine they're fond of being surprised. We don't have a choice if we want to help the Snidgets. Perhaps they'll be able to tell that we're sincere. There's something about them that's so knowing. It's almost unnerving. Jó. Jó, I hát de suppose they are elvileg ilyen known for having an bölcsek. air of omniscience. That's exactly the right word. I just... Never mind. What is it? It's nothing, truly. We've no secrets to hide. That's right. Na akkor We'll mondd el, simply be honest with them about what we're trying to do. fogadjunk, They'll hogy egy have to help hipoglif van a us, won't they? csípődre tetoválva. Yes, of course. You're absolutely right. We'll meet with them, tell them about the Snidgets, and I'm sure to all be fine. Nem vagyok teljesen meggyőzve a terv sikeréről, Poppy, mert a kentaurok bölcsnek bölcsek, de rohadtul türelmetlenek és elegük van a varázslókból. Kérem vissza az FPS-eimet. Pálcát el. Tedd le a pálcát. Tedd le a What pálcát. do you think you're doing here, humans? Please! We were hoping to speak with you. Ah, I suppose you'd like a tale for your friends of the time you spoke to a centaur and it spoke back. No, never. We're here because we need your help. Enough! You made a grave error in judgment in coming here, little witch. Várj. Légy színe. Leave them be, Alec. We do not Alec. harm the young. It is not our way. You forget your place, old fool. I'm the leader of this herd, and while you cling to our way, their kind continues to slaughter beasts like us without a care! Szörnyű. From what I can Úristen, see, Nvidia they've Arty, slaughtered ez no csak one. teljesen szétbaszta a dolgokat. They will leave here unharmed. Mark my words, Doran. If I ever see them again, it will be all three of your heads. Jó. Elek zabos. Érted? Zabos, mert félig ló. Mi? Foolish children. Do you know what happens to wizards who wander here? Now, follow me before Golden I... Snidgets are still alive, and the poachers are after them. They know that the key to finding them lies in the moonlight, but they don't know what that means yet. Please help us find the Snidgets before the poachers do. Na vajon hisze nekünk? Igen, szeretnénk megmenteni a cikeszeket. In the south, there is a cave within which lies what the poachers seek. A moonstone. Retrieve it and place it in the henge in the forest. Henge, de... I, on the other hand, must go speak with the herd. Find me after you have done this. És a kentaurok kiabálják maguknak, hogy ja, amikor gyorsabban I akarnak don't futni? understand. So the moonlight mentioned in the journal doesn't refer to actual moonlight, but to a moonstone. What do Lehetséges. moonstones have to do with Snidgets? And why was he so certain about where we could find one?
Jó kérdés, hogy miért ilyen biztos benne a Kentaur, hogy ott találjuk meg, és én se tudom, hogy mi az összefüggés a holdkő és a Snidget közt, de I don't know, but I am inclined to believe him, what with his being a centaur and all. I am too. It is a shame how quickly he left. What was his name? Doran. That's Doran. what the leader of the herd called Igen. him. Well, Doran if volt a neve. Doran knows something we don't, I'd rather act now and ask questions later. I can head to the library and start looking into the cave you mentioned. Jó, menjél. I'll let you know what I find. Ja, hogy ennyi volt? Jó. Oké, akkor te, hol vagyok a térképen? Jó. Akkor Poppy elmegy, és utána jár a könyvtárban. Ennek a barlang dolognak. Itt akkor mi addig beszéljünk Natival. Roxmorc van, ugye? Jó, beszéljünk Natival. Akkor lehet, hogy a kentaurok mégiscsak segítenek nekünk az aranycikeszeknek a megmentésében. Ugye ekkoriban már nem a madárka volt, hanem a megbűvölt tár, de régen az egy madárka volt, ami ki nem halt. Does it get any more cozy than Hogsmeade? Úgyhogy arra kíváncsi vagyok, hogy az ami lesz. A Poppynak a történetszála, az kimondottan tetszik nekem. A Nati az eddig olyan meh. A Sebastiani a legjobb, vitathatatlanul. Ez így kérdés nélkül Szeva történetszála a legjobb. Nati az eddig ilyen meh. De a Poppy a második legjobb. Tehát így Szeba, Poppy, Are you ready Nati. to put an end to Harlow? Ez most arra vonatkozott, hogy megyek el emberölésben részt venni? I'm ready to do what's needed to take Harlow down. I know you have a plan. We must gather information from the friends of Mr. Bickle that Archie and Mrs. Bickle mentioned. Agabus Filbert, Otto Dibble, and Mr. and Mrs. Rabe. All right. Róluk I kell suggest that infót you szednünk, speak with each oké. of them while I head to the Hogshead. I saw some Ashwinders heading there. And as my mother would never go near the Hogshead, she is less likely to learn of my activities than if I were to wander the village questioning its residents. Jó, akkor én kérdezgetek, aztán a Very vadkanfejűnél well. találkozunk. I'll speak with them, see what I can learn. I knew I could rely on you. We need to know how they are being blackmailed by Rookwood and Harlow. Meet me here after you have spoken with them. Jó, ő elmegy a Hopefully, vad... by the time you return, I will be able to move a bit more freely. Jó, tehát ő elmegy a vadkan fejébe tovább utána kérdezni a dolgoknak, nekünk ki kell kérdezni Daisy Rabe-et, Otto Dibble-t és Agabus Filbertet. Most elmentem mellettük, mi? Nem. Jó. Senki nem látott semmit. Jó, oké. Otto Dibble works at Gladrags. I should check there. De van itt valaki, itt a kantinban helyből. Mrs. Rabe should be nearby. Oh, Annyira, hogy Liska, itt áll. what have I done? Na, ígyunk egyet. Rabe, dumálgassunk. Mrs. Lily Rabe, Rabe színésznő a I rokonod. wondered if I might speak with you about Theophilus Harlow. I'm a friend of the Bickles and I'm trying to gather evidence against him. Poor Joanna and little Archie. And now Harlow has taken my darling Isco. What do you Oh. mean? Why? I'm a security guard at Gringotts, and my husband is a curse breaker for them. Harlow approached me about helping him extort my colleagues into giving him treasures from the vaults. And you declined? Of course I declined. Repeatedly. I thought they'd given up, until I came home one night and found my husband gone, and a note affixed to my door with a knife.
The note stated that I Hey, only had a Mafia. few days to reconsider helping with some banking needs, and that my husband would appreciate it if I acted quickly. But the help Harlow wants is help that I cannot give, and my dearest Isco is paying the price. Erre volt a férjét Harlow, hogy megzsarolhassa. Thank you, Mrs. Rabe. Knowing the lengths that Harlow will go to is helpful, albeit more than disturbing. Mr. Bickle was trying to help us, but now he's gone. I don't know what to do. És a I shall Mr. do all I Bickle- can to get evidence against Harlow, Mrs. Rabe. Very well. Here's the note I received. És odaadta a jegyzetet. Szóval, és ez a... Gondold újra, hogy segítesz nekünk vagy sem, és a... Some evidence worth hanging on to. Thank you. I hope it's not too late. Now, You? to find Mr. Bickle's other two friends. Szóval, hogy azzal zsarolták meg a nőt, hogy elrabolták a Please tell me you didn't férjét. take it, but perhaps it's been here all along. Na, te ki vagy? Because... Mr. Dibble, may Dibble. I speak with you? It's about Theophilus Harlow. I've nothing to say about him. May I interest you in a stunning cravat today? Please, sir, I'd like to help. I spoke to Mrs. Bickle. You know the Bickles? Igen, All ismerjük őket. But we must Én be mentettem meg a discreet. kuját. Can't have Mr. Hill hearing this. I know No, Mr. no. Hill. He was kind to me the day of the troll attack. Oh, he's a good man. But even he wouldn't understand about Harlow. It started a few weeks ago. I was distracted, reading a note, when you-know-who came into the shop. I hid the note behind the counter and offered to help him. He stared at me for a moment, then asked me to check on an order he'd placed. I went into the storeroom to check on what turned out to be a non-existent order. But when I returned, he was holding the note. What was in the És már note? nála volt a It was a jegyzet. note from Rosie Hill, Mr. Hill's daughter. You see, we've been, well, secretly engaged these past 6 months. Aha, és a We Mr. haven't told Hillnek a Mr. Hill lányával yet. jegyes. I dare say he has higher hopes for her. Harlow advised me in no uncertain terms that my relationship with Rosie, not to mention my employment here, depended upon my cooperation. És What azzal did he ask zsarolta you meg to őt do? a Harlow, It hogy all lebuktatja, hogy happened a so főnök a lányát quickly. elhegyezte. In an instant, he took a very expensive scarf from the counter, pocketed it, and smiled. He said, "Your secret is safe as long as I can supply my lady friend with delightful items like this every so often." I've been able to cover for his requests until now with some creative bookkeeping, but I can't keep it up for much longer. I'm terrified to say anything. I could never live without Rosie. És fél, hogy ha lebuktatják, akkor oda a jegyese. Mi volt Could a you give me a bit jegyzetben? more detail about the note? That might help me to identify it should I come across it. It's on Rosie's special pink stationery. It has her monogram at the top, RH. That's how Mr. Hill would know it was real. Thank you for telling me. I'm gathering evidence to take Harlow down. I would love nothing more than to see him rotting in Azkaban. As for Rosie's letter, Ha mondjuk should azért instant Understood. Azkabanba, hát mondjuk ő másért küldeném az you hurry Azkabanba, nem off before ezekért. Mr. Hill returns. Where was I? We're on the right track. Now to find the last of Mr. Bickle's friends. Ó! Rózinak a jegyzeteit viszont hogyan kéne megtalálni? Revelio! Nem, ahogy itt van egy field guide page, amit még mindig nem találtam meg. Ne idegesíts. Revelio! Ez hogy lehet, hogy itt van egy field guide page, amit még nem szedtem össze? Did you want to watch me practice? I don't mind. It's not every day I get an audience. Ebben az épületben van... Na, nem, koncentrál.
Jó, és beszélünk az utolsó emberkével is. A folyó ezen oldalán lakik. Jó, szóval a nőt azzal zsarolta meg Harlow, hogy bántani fogja a férjét, akit elrabolt. Ezt az úriembert pedig azzal zsarolta meg, hogy lebuktatja, hogy a főnöke lányát tekergetése jegyezte. Hello there. Excuse me, Mr. Filbert. I wondered if I might speak with you about your dealings with Theophilus Harlow. I hope to ease Mrs. Bickle's mind by gathering evidence against him. Tragic what happened to Bickle. He wanted me to speak out against Harlow for an act of violence committed against me. But I feared Harlow's retaliation, and so I refused. Hát gyáva voltam, mert féltek, hogy a Harlow vissza fog vágni. If you had spoken out against him as Mr. Bickle asked, perhaps Harlow would be locked away by now. Perhaps. Amúgy igen. But Mindegy. perhaps I would have suffered a similar fate. You said that Harlow committed an act of violence against you. Could you tell me what happened? Before my extraordinary wife, Dulcibella, passed away, she had just completed a small book of poetry. As a surprise for her birthday, one she never had the chance to celebrate, I had the book beautifully bound and plated in gold. One day, Harlow came calling to punish me for having spoken out against the Neanderthals that comprise Rookwood's lot. Before I knew it, I'd been petrified, and Harlow was rifling through my home. He found the book of poetry, with its exquisite gold plating. I watched helplessly, lying there in my entranceway as he walked away with the book, laughing as he went. I was shaken to my core. Still am, to be honest. I suppose I have no choice. This extortion can't go on forever. You can pass it on to anyone who may be willing to help. Harlow does not like people talking, as you already know. I've spoken with Mr. Bickle's friends. Now to find Natty. Jó, vele pedig azt csinálta Harlow, hogy betört hozzá, rátolt egy Petrificus Totalust, és elvitte azt a könyvet, azt a verses kötetet, amit a felesége írt. Ő ezt a verses kötetet ugye beköttette egy gyönyörű szép aranyborítással, és a születésnapjára akarta odaadni, de ugye azt már nem élt meg a felesége. És a Harlow ezt a könyvet lopta el It's not tőle. like Natty to be late. She said she was going to the Hog's Head. Perhaps I'll find her there. Amúgy igen, a Hog's Headbe kéne menni, tehát hogy nem értem, hogy miért ide jöttünk, hogyha whatever, irány a Hog's Head. És balos? Hol van a kocsma? Itt van ez Natty a must be Hog's Head. around here somewhere. Itt kéne valahol lenned, Natty. Natty's wand. Ah, She can cast without it. She wanted me to find this. She's in trouble. bajban van Natty. Revelio will show me where she was taken. Itt rabolták el Revelio. Nattyt. Hol csilingel az a Field Guide page? Jó, Nattyt elrabolták. De mondd, hogy nem tudsz kihúzóckodni a partra. Revelio. És idegesít, hogy csilingel. Na mindegy. Natty must have been taken this way. I need to find her quickly. Ashwinder Hideout. Na! A nemzetközi helyzet fokozódik. Itt van nekik egy búvóhelyük. Kis ganéknak.
Hát derítsük The ki. footprints led to this room. There must be another way forward. Accio! Oké. Kihúzzuk a két hordót. A hidden door. És itt van a titkos ajtó. Natty must have been taken this way. I need to find her quickly. Jó, azért ez a két opciós, mert nem hallgattam végig a Choice-it a Revelio! férjéről. Úgyhogy meg kell még találnunk a Rózinak a levelét. Illetve... I'd better be sure I'm not seen. Most akkor ez ilyen súnyolós lesz. Lumos! Igen, csak nem a Lumos kell, hanem ez kell. Revelio! Na jó. Hát akkor keressük meg a szerelmes levelet, keressük meg a költeményt. Revelio! Locks and guards can't stop me. I don't want to work with goblins. Not now, not ever. Look, not now. I don't trust Ranrock. He'll tell them that's the first chance he gets. Na, és akkor itt... Everyone in Upper Hogsmeade, shut De nem akarok súnyolni, én verekedni akarnék. Revelio! Come to think of it, Let's finish this job and be done with it. Jó, itt senki nem lát meg. I've robbed every traveling vendor that's passed through here. They never see it coming. Well, you weren't so forgetful. Nem tud semmit. Revelio! Nem tud semmit, nem tud semmit. I hope Rookwood knows what he's doing. Muszáj amúgy itt If I likes it, I takes it. Gwendolyn Zhao. Ő ki? És muszáj itt sunyizni? Jó, nézzük meg, hogy mi történik, hogyha lebukok. Imperio! Bombarder! Knew you would still. Back for more. See your knees. Glacius! you'll feel that. I'll watch the light go out. Nem jött össze a dodge. It's done. Imperial! Tak! Megszűntél létezni. Eltűntél a minimumban. Mekkorát visszaver a Stupefy. Protego! Expulsion. Now this is the job. What are your thoughts on electricity? Jó, várja, állj! Nem működik. Na. Így működik. De nagyon szörnyen be van szaggatva. Death from above.
Ez szörnyű, gyerekek! Ez szörnyű! Teljesen elöntöttem. Semmit nem látok abban, hogy mi történik. Nvidia, mi a faszomat műveltél te? Incendio. Levioso. Protego. How did that feel? Hát nem tudom, mert... You haven't got a Incendio. manager. Nem tudom, mert lófasz nem látok. Accio. Levioso. Incendio. Revelio. Nem tudom, szart se látok. Tehát, hogy... Szörnyű. Ez katasztrófa. Vállalhatatlan. Jó, megvan a szerelmes was levél. taken from Agabus Filbert. He'll be thrilled to have this back. Igen, örülni fog, ha visszakapja, igen. Jó. Revelio. Jó, ez itt csak pénz. Big fat loot. Na nézzük, mi maradt ki? Maradtak ki dolgok. Accio. Wingardium Levioso. Bombarda. Jó, vele belférünk. Revelio. Ezt köszönöm, vittem. Valahogy oda föl kéne jutni. Oda előre is át kell lökni. Nem, ez már át van lökve, jó? Menjünk át. Ha? Revelio. Ott is van az egyik gazember. Jó, én hogy jutok oda? Így. We should speak to her again. Perhaps she'll tell us where we can find that friend of hers. Nem jó, mert ott fönt még nem jártunk. Akkor azonnal vissza kell menni, mert kihagyunk dolgokat, amiket most meg kéne szerezni. Revelio. Jó, úgyhogy itt átmegyünk, aztán kimegyünk, és fölmegyünk ott a fő lépcsőn az emeletre. Itt voltam, igen. Jó. De azok ott vannak, azok a lootok. Otto Dibble's love letter from Rosie. Jó, és megvan Rosie He szerelmes wanted me to levele. destroy this if I found it. És azt kérte, hogy ha megtaláljuk ezt a szerelmes levelet, akkor pusztítsuk ám. Hát, ez... Revelio. Vagy azt is lehetne, hogy te jó pénzt fizetsz azért, hogy ez soha ne derüljön ki. Totálisan petrifikálus. Ja. Incendio. Accio. Imperio. Vagy nem. Revelio. Jó, ez már ilyen kigyúrtabb csóka volt, ő túlélte a Petrificus Totaluszt.
a totális petrifikációt. Ő még elsőre túlélte. Hát biztos ki volt pattintva a gyerkő, aztán... must be here somewhere. Natsai! Where are you, Natsai Onai? You found us. I knew you would realize I had left over here. I need your help. Hol vagy? Revelio. Aloha Mora. Várjál, mert most dolgom van, Natsai, egy pillanatot kérlek. Amúgy érdekel a sorsod, nem arról van szó, csak alud egy csöppet jobban foglalkoztat. És ez lett volna a másik opcionális küldetés, hogy Iskónak a pálcáját megtalálni. Ez ott Nati. Ha, Iskó. Mr. Rabe, Daisy told me you'd been abducted. You spoke with my wife. How is she? Worried about you. Jól van, amúgy. You all right? I am all right. PKP. Thank you for coming. These locks are cursed, and there's an anti-apparition jinx on the cells. Even Natty's skill with wandless magic cannot free us. I need you to find my wand. Mr. Rabe, I found your wand. Well done. I knew it was nearby. Now, you best stand back. One never knows how a curse will react to being broken. Jó. Sok sikert hozzá. Kérlek, ne robbants fel magad. Oh, ez könnyebben ment. Revelio. That was easy. Jó, nincs elút. Kiengedted Natit meg, vagy Nati? Thank you, Mr. Isco. My pleasure. And thank you, my friend. We owe our lives to your bravery. I may be too weak to disapparate with you both, but I can try. You go ahead. Find Officer Singer. We will get out of here on our own. Very well. We will get out of here But be on our careful. own. Thank you, my young friends. Thank you, my young friends. Be prepared for a fight. Be prepared for a These fight. Ashwinders must pay. They must pay. These Ashwinders must pay. I am prepared for a fight. These Ashwinders will pay. Istenem, szörnyű vagyok, gyerekek, szörnyű vagyok. Na jó. Melyiknek kell eltekerni az arcát 360-ba? Nem tudom, mik ezek a hangok, de valakit mindjárt menjünk is arcon baszok. Revelio. Na, Natsai, mondjad az irányt. Ott. Let's find Officer Singer and put an end to Harlow once and for all. Let's find Officer Singer and put an end to Harlow once and for all. Most szörnyű vagyok, Jézus Mária. Jézusom, ne haragudjatok. Ezek faszok, Hülye mindegyik. Hülye minden fasz. Hülye fasz. Szörnyű vagyok. Nagyon rossz ember vagyok, sajnálom. Sajnálom. De őket megkérdőjelezem, hogy vagyok elég értelmes és humoros ahhoz, hogy ezt csináljam, de amúgy nem, nyilvánvalóan, de más kérdés. Na, Singer parancsnok, egyrészt egy Singer party. I should have known. And you, the troll dispatcher. Oh, thank goodness the two of you are safe. Troll Slayer. A megnevezésem Troll Slayer, nem Dispatcher. Isco Rabe told me a couple of students had rescued him. Should have known it was you two. Is Mr. Rabe all right? He is. I sent him home to his wife, Miss Onai. Your mother will not be pleased to learn that you're still risking your safety pursuing these dangerous men. Actually, Officer Singer, Natty and I learned of several Hogsmeade residents who've had their lives threatened by the Ashwinders.
In addition to abducting Mr. Rabe to blackmail his wife and Natty, Rookwood and Harlow have also extorted Agabus Filbert and Otto Dibble. I will look into all of that. As for the two of you, I appreciate what you're trying to do, but you are taking great risk. Next time, please let the authorities handle the Ashwinders. Fuck that. With all due respect, officer, the authorities haven't done much about any of this. There's more to taking down an organization like the Ashwinders than simply storming in and hauling them off based on a few accusations. I must insist that you leave them to us. We shall have no further discussion on this. Sértem, hogy meg vagy sértődve, hogy kinek a hatásköre, de... your mother about this before I do. My mother will not like this. Thank you again for rescuing me. We shall speak soon. Alright, Singer's finger. Sometimes it seems all roads lead to Hogsmeade.